Emlékszik még rá, hogy mi szeretett volna lenni gyerekkorában? Természetesen. Gyerekkoromban rendőr szerettem volna lenni, vagy Rózsa Sándor. Miért pont Rózsa Sándor? Még a rendőrt megértem. Igen. Végül is mind a kettőnél azt találtam meg így a hatalom közelségét, és nekem ez így tetszett. És jó fiú akartam lenni. Sikerült? Én azt gondolom, hogy mára igen. Nem volt tervemben az, hogy rossz fiú legyek. Az élet így hozta. Akkor időben, amikor én gyermek voltam, a grundok üzenetvilágába beleléptem, nekem ez így tetszett, és azt gondolom, hogy a sport vitt el egy olyan irányba, amit nem biztos, hogy szerettem volna. Mit sportolt? Sok minden sportoltam, gyerekkoromban az első sport birkózás volt, 6 évet birkóztam, és más egyéb küzdősportot végeztem. Önvédelemre használtam, én személy szerint nem kerestem a bajt soha, én mindig védekeztem. Kellett? Ez a környezet arról szólt, hogy ki az erősebb, te vagy én. Ma is vannak olyan bandák, olyan személyek, akik azt gondolják, hogy gyengébb vagy, és vegyünk el, ami a tiéd. Rólam tudni kell, ugye, hogy én bibliaolvasó emberré váltam. Maga a BTK és maga a bibliai igazság is védelmezi az önvédelmet. Ami az enyém, én azt megvédem. Meddig lehet elmenni ebben az értelmezésben, az önvédelemben? Emberölés belefér? Természetesen nem fér bele, ha csak nem önvédelem, ha bemennek az ön telkére és életellenes bűncselekményt akarnak elkövetni. Én azt gondolom, hogy ön is megvédi magát és a családját. Nekem nincs fegyverem, önnek van fegyvere? Fizikális fegyverem nincs, természet fölötti fegyverem van, ez maga a Biblia, de természetesen, ha úgy adódik, ami kezem ügyébe kerülne, használnám. Ha már így a vallásnál tartunk, egyébként maga a szávanév az áldás vagy átok? Azt gondolom, hogy lehet, hogy erős talán az, hogy átok. Én azt gondolom, hogy vállalnom kell azt, ami voltam, vállalom azt, aki ma vagyok, és engem pedig Száva Lászlónak hívnak. Száva László alapítványt hozott létre, bajba lévő cigányoknak segítenek tanácsokkal. Tanácsadóként dolgozom egy alapítványnak az alapítója vagyok, ez a Roma-Magyar Készfogás Alapítvány, és menedzseljük az ilyen ügyeket, akiket ártatlanul meg akarnak találni, ki akarnak fosztani, vagy ki akarják rabolni. Ez nem védelem, hanem tanácsadás, prevenció. Felhívna a figyelmet, hogy mire kell figyelni, és ezt ide menedzselik szakembereink. Ezt az alvilági felfogást nehéz megérteni neked, már nekem is, és egyébként is tisztességes állampolgároknak is, és ezért vállalom azt, hogy alapítványomon belül tanácsadással foglalkozom. Én nem foglalkozom ezzel a klasszikus védelemmel, undorodom ettől az egész dologtól. Az a helyzet, hogyha valakinek sikerült megváltoznia, és ezek az emberek azt gondolják, hogy ők, tehát igazából van mögött irítség is, hogy ők még ott vannak 50 évesen a portán akár, és mások mertek lépni, akár mertek Istenhez fordulni, és Isten megsegítette őket, és felemelte a bibliai igazság és a bibliai felfogás, és nekik sikerült, nekik pedig nem sikerült, és ez miatt emögött vannak olyan irigy emberek, személyek, akik szinte egy kanálvízbe megfojtaná a másikat, akinek sikerült. Csak itt az a kérdés, hogy ő akarja-e. Én akartam megváltozni, te akarsz-e megváltozni? Itt is és mindig ez a kérdés, tehát akármilyen mély pontról indul egy ember, a kitartó és hűséges a döntéséhez, akkor sikerül megváltoznia. Már bocsánat, nem akarok személyeskedni, belőled lehet még bűnöző, belőlem már nem.
Nekem már a hátam mögött van. Én már csak integettek, hello, 5 gyermekem van, 3 20 éves gyermekem van, és nagyon büszke vagyok rájuk. Ők már nem is tudják, hogy miről is szólt igazából ez a 90-es év. Ők tanulnak, a 2 nagyobbik lányom is gimibe jár, szakmát tanulnak, a fiam 2 főiskolára jár egyszerre, én magam is főiskolára járok, harmadéves hallgatója vagyok a Szent Pál Akadémiának. Azért sikerült, mert nem követtem a családi tradíciómat, és az nagyon fontos minden roma ember életében. Alapítványon belül ezt is hirdettem, hogy az a roma család, aki nem lép ki a tradícióból, nem tud sikeres lenni. A legnagyobb ellenség egy roma családnak a tradíció, a családi rossz szokások. Természetesen nem tagadom meg azt, hogy cigány vagyok, én nagyon jól érzem magam a bőrömbe. Nagyon fontos, hogy a roma szülő mit mutat be oda-haza a gyermekeknek. Nagyon fontos, hogy egy szülő, különösen az apa legyen bibliaolvasó akár. Ha egy apa és egy anyuka elkezd oda-haza olvasni könyvet, én azt gondolom, hogy nagy esélye van a gyermekeknek is, hogy ők is könyvolvasó emberré válnak. Szeretek prédikálni, mert szeretem az igazságot mondani, szeretek arról a személyről beszélni, aki megváltoztatta az életemet, ez pedig Názáreti Jézus Krisztus, és szeretek az életkönyvéből idézni. Miért fontos ez önnek? Szeret szerepelni, vagy szereti, hogy figyelik? Vagy az, amit mond, az a lényeg? Nyilván azt fogja mondani, hogy igen, de én azt látom, hogy ön ezt imádja. Imádom Istent. Én is a szereplésre gondoltam, de... Ja, bocsánat, nem, egyáltalán nem szeretek szerepelni, nem is az alkat vagyok, de vállalnom kell, nyilván, akár a közszereplést is, és mondom, én ezért vagyok itt, hogy ezt a könyvet szeretném terjeszteni. Ez a Biblia, mondjuk már ki, mert annyiszor a Biblia, igen, a könyvek könyve, igen. Mindig önnél van? Akárhol megy? Hát az autómban igen, általában mindig benne van, de egyébként maga a telefonomra is rá van mentve a teljes Biblia? Igen, teljes Biblia, és az a helyzet, hogy nagyon sok emberrel találkozom, hírességekkel is, akár politikusokkal is, vállalkozókkal, és díjazzák. Azt látom, hogy a gondolkodó ember igenis díjazza a változást. Búcsúzóul a riasztástábja is kapott egy Bibliát az egykori maffia főnöktől, a prédikátorrá avanzsált Száva Lászlótól, a Roma Magyar Készfogás Egyesület nevében.